Ireland kegel bal voor. Csak megérzés, hogy valaki figyel. Csak vágót akartam csinálni. Pont elkaptad. Még nézek fel. Most nem nézek fel, csak elfogom. Úgy ezt terveztem. Mindig ezt csinálja? Hát persze. Nagyon is apa jött. De nem tudtam. A Valencia után nyilván egy olyan motivációnk volt, hogy ez elképesztő. Tehát a szezon első versenyén életünk egyik legnagyobb sikere után alig vártuk Írországot, és fel voltunk rá készülve, mert Valencia és Írország között nagyon sokat edzettünk a telephelyen, illetve szimulátorban is igyekeztem minél többet gyakorolni, hogy a megfelelő beállítást megtaláljam a pályára. És amikor kértünk Írországba, akkor nyilván magyar ismerőshöz mentünk. Innen is nagyon szépen köszönjük Sanyinak a szállást, illetve a lehetőséget, hogy az egész héten nálatok lehettünk. Fantasztikus élmény nálatok mindig lenni. De hát nagyrészt a pályán voltunk, és amikor kimentünk, akkor nyilván az edzéssel kezdtük, ami elég kihívásteli időszak volt itt a kvalifikáció előtt, ugyanis hiába találtam meg nagyjából az Assettóban a maga beállítást, egyszerűen nem lehet annyira, tehát egy közel se összehasonlítani a virtuális világot a valósággal. Tehát nagyjából jó begyakorolni, de 5 fokot hűl, vagy 5 fokot melegszik, és már az egész futómű beállítás oda van. És ez így is volt. Eight-time world champion. How are you? Nice to meet you guys. Oh, Nice. Hey. Hey guys. That's it. Hey, Kev. All good? back in the game. Yeah, man. Yeah, finally. Úgyis szembe lesz felvéve, szóval. No, I don't mind. And then 3, 1, 2, 3. Do one more. 1, 2, 3.
Maga az írországi pálya abból a szempontból nagyon nehéz, hogy változékony maga a nyomvonal, tehát egyszer felfele mész, egyszer lefele, aztán megint felfele, meg ugye abból a szempontból is, hogy ott egyik pillanatban esik az eső, másik pillanatban pedig száraz a pálya. Úgyhogy nagyon gyorsan kell adaptálódni, szinte körről körre, ami egy pilótának borzasztó kihívást tenni. Tehát, hogy ezt szögezzük le, és bemegyünk a sztoriban. Elkezdődött az edzés, és végig szerencsére száraz volt számunkra a pálya, ami abban a szempontból nagyon jó, hogy nem változott az időjárás, nem kellett módosítani sokat a beállításon, csak megtalálni azt az egy fixet. És az időjárás előrejelzés is ezt mutatta, hogy Hawaii lesz egész hétvégén, bárcsak így lett volna. De necces volt magát csak azt megtalálni, hogy mi legyen a beállítás, mert nagyon sokat szenvedtünk azzal, hogy 2 kört kibírjon egy gumi. Ebből a szempontból voltak viták is, Fatarom is köztem, hogy de ez az áttétek, de nem az az áttétek, de ez a beállítás, de nem az a beállítás. Nem tetszik? Úgyhogy vitával teli nap volt itt a kvalifikáció előtt, viszont azt gondolom, hogy megtaláltuk az utolsó 2-3 körre a számunkra megfelelőt, úgyhogy ott már nyugodtabbak voltunk, és kicsit hátrébb döltünk, hogy jó, akkor annyira nem ülünk háttal a moziba. Elkezdődött a kvalifikáció, de ezzel párhuzamosan leesett az eső is, aminek annyira nem örültünk, mert nagyon meg voltunk nyugodva itt a nap felénél már, hogy megvan a beállítás, kibírt 2,5 körte a gumi, de hát így a semmiből jött a sötét felhő, és így mindent keresztbe húzott az összeszámításunkat, úgyhogy nagyon gyorsan kellett kitalálni valami másik konfigot ahhoz, hogy megfelelően teljesítsünk, és bekvalizunk az élmezőnybe a pályán, úgyhogy be kellett ereszteni a gumit. He now looks even more dialed and focused than he ever has before, and he fires in this 1000 horsepower BMW E92. Oh, and he gets massive understeer, and he holds on to it though, as now Kevin Piskolty once again fires across the circuit, looks to pick up a little bit more points as he goes right to the edge of the track. He's trying to fulfill the zones as much as he can, as Piskolty goes for the outside zone, fires across, looks for the wall, no messing around from Piskolty. The Hungarian driver will want to do some damage to the championship this weekend, and the back of the car as he puts it across the line. Impressive. Oh, and a 360 to finish it off. What a showman Kevin Piskolty is. Az első kvali körömmel elégedett is voltam, meg nem is, mert az tök jó, hogy első körre ilyet tudsz venni elsőben, úgyhogy egész végig szárazon mentél, de tudtam, hogy ebben van több. Tudtam, hogy ezt nagyobb szintre kell vinni, mert megmondom őszintén, hogy az első kvali körös pontszámommal elégedetlen voltam magammal szembe, és azzal meg tisztában voltam, hogy többre vagyunk képesek. Úgyhogy a második körön felszívtam magam, és apait annyi nippel adtam. Well, he's going to try, Dave, and he will get himself into the mid-pack at least, but again, he catches understeer, and you can hear him off throttle, so clear with that V8 when you can hear it just idling away, but now works his way around the outside zone, and it looks like he hasn't gripped that car up too much. He wants it to be easier to drive right to the edge of the circuit, goes Kevin Piskolty, as he screams it down into that wall run on the white line, goes Piskolty, looks for the rear end on the wall, gives it a little rub, deep
into that zone across the line. Nice job. Much improvement. Hungarian driver right now, and Hungary's behind him. But let's see if they can go up the order. Yes, an 86.5 for Kevin Piskolty puts him into 17th, and an 86 is only good for 17. Shows you the level of driving we're seeing here in mixed conditions today in Mondello Park. A versenynapon azért voltunk nyugodtabbak, mert bekvaliztunk az élmezőnybe, tudtuk, hogy kik ellen mehetünk, mert ugye top 32, top 16, top 8, top 4 döntő, és akkor meg tudjuk nézni az ágat. Nehéz ellenfeleket kaptam, viszont minél nehezebb, annál kiszámíthatóbb. Annál jobban nyomhatod a gázt, annál jobban rámehetsz, úgyhogy az edzéseken igyekeztem úgy vezetni, hogy minthogyha versenyen lennék minden körömön. Hát nem sokat tudtunk kezdeni, de azt gondolom, hogy jól sikerültek ezek a körök, és alig vártam a top 32-es csatámat Spossov ellen. Piskolty, he's up and at him here. This is going to be a very close initiation between the two of these. Yeah, look at this from Piskolty, almost contact on initiation, but he lets Spossov get moved down, and now you can see Spossov going a little wide now. Outside zone 3, now Piskolty very calculated. Look at this, waits for the dive on outside zone 4, now looks for that front wheel, goes for a little Polishman's S15, they look for the ball, they come back through the smoke, and Kevin Piskolty on the inside, but he's never too far away from David Spossov, and Spossov falls off that qualifying line across the line. Look at this laser focus, looking at the back end of that BMW as Kevin Piskolty now fires in the Hungarian driver, gets himself down, jumps over the curb once again, he's going to go wide on outside zone 3, but he makes it work. Now Spossov's the one with the lack of proximity. Can he make the drive on the inside? No. Great opportunity as Piskolty puts hammer down and looks for the wall as he flicks the back of that BMW up to the wall, but he goes a wheel off circuit there, and now opens the door for Spossov. And Spossov now pushes Piskolty across the line. And they almost come together after the finish line. Very close battle here in the top 32. So stacked, yeah. So Piskolty looks nervous. Spossov looks nervous. One of these guys is going through to the top 16. You can see this is like a very nervous moment, but someone's going to get the win, someone's going to get the loss. But it's not, it's a one more time. So they were nervous. Hát újrahívás lett az első csatából, és tudtam, hogy sokkal jobban oda kell rakjam magamat az újrahívás csatájában, mert ő is jobban fog teljesíteni, viszont van egy olyan előnyöm, hogy minél nagyobb nyomás alatt vagyok, annál jobban teljesítek. Szóval az ilyen szituációkban próbálom a pozitív dolgokat, energiákat kiszívni, magamba szívni, és a pályán megmutatni. Spossov, and that's allowing Kevin Piskolty to get right on the back bumper, no messing around. Wow, that from Piskolty was incredible, but he caught a little bit of understeer and he had to back out ever so slightly. Now he goes on the inside of the circuit. Spossov on a fly low, deep into outside zone 4. Piskolty back into it, goes for the transition, takes up on the inside, flicks it back. Both guys go for the wall. As Spossov looks for the outside line, and Kevin Piskolty looks for the door. As Spossov puts it across the line. Oh, it's down to millimeters because that transition into the wall now is becoming. Piskolty goes through the gears, is completely blind on entry. Look at Spossov, he's right there. Very close initiation for Spossov. And Spossov cutting across the corner. The pace in Piskolty's car is double matched. And Spossov then makes a big dive up onto the door. Spossov, he's there and very cleanly there. Now Spossov, can he keep this going as they transition? Spossov loses a little bit of ground as Piskolty puts foot to floor. And again, it's very close as they come across the line. All the judges are going to work here. This is just insane. Crazy. Let's see who's going through to the top 16.
And it's Kevin Piskolty. Kevin Piskolty gets the win and goes through. And you can see what it means to Kevin Piskolty, because that was a tough battle. And you know what? Give it up for David Spasov, because I'll tell you one thing. He fought tooth and nail for that one. There's no harm in losing when you put on... A top 32-es győzelmem után Spasov ellen megkaptam James Deant, aki a példaképem. És tudtam, hogy sokkal jobban oda kell tegyem magamat, mint bármikor. Mert be akartam bizonyítani, hogy nem csak statiszta vagyok a Drift Mastersben, hanem az egyik legjobb pilóta. És ez egy tökéletes lehetőség volt arra. Laser focused. Oh, Kevin Piskolty, no messing around. Onto the back of the track, went down onto the door. Kevin Piskolty wants this. He's hungry. He's transitioned way early in the lead. But he's put himself on the inside of the circuit and to make a dive. Across the track, looks to set himself up for the wall run. James Dean is absolutely impeccable right now. Onto the wall. Piskolty onto the door across the line. Oh, Piskolty threw the kitchen sink at James Dean on the entry there. No backing down, no backing away. Smiles from James Dean in the count. He knows that was a tough one. Gurultunk vissza a rajtba, és amikor beálltunk, átnéztem az ő autójába, és láttam, hogy ő is nagy nyomás alatt volt, mert magamhoz képest ezen a pályán nagyon jót követtem. Nem a legjobbat, de számomra ez egy nagyon nagy szintlépés volt, és elől csak annyi volt a dolgom, hogy egy tökéletes kört menjek. Is down over the hill. James Dean, though, he doesn't make mistakes. He's on the back bumper. That was incredible. But he's not as close. And now he starts to rein in Piskolty. But now Piskolty seems to find the pace. Dean transitions early, finds himself at the outside zone. And Piskolty's higher in the outside zone than what Dean is. They transition back. And now James Dean finds himself in the crease, in the pocket, fires the X15 onto the door. As they push towards the finish line, Piskolty takes him home. Oh, that is a close battle to kick off our top 16 here at Mondello Park. James Dean, you would put it on paper and say has all the credentials, has all the power. It looks like a decision is made. Who's going through to the top 8? It's James Dean. James Dean gets the win and goes through to the top 8. I got to quickly jump across to Kevin. Kevin, I got another Kevin out there, Kevin Piskolty, put it all on the line. That was a close one. Yeah, absolutely phenomenal battle by both drivers there, and it really all comes down to the chase run, which is exactly what we want to see. Both drivers absolutely nailing the lead line and both having great proximity throughout. It was really close, but what it really comes down to is just cutting the track. Unfortunately, Kevin sacrificing the zones to maintain that proximity, to keep up with the pace of James. James didn't have to do that, and he was fulfilling most of the outside zones while he was maintaining the proximity. Super close battle, but James gets the win overall. Nem veszi fel anya. Majd visszahív. Fú. Ez nagyon durva volt. Ez nagyon kemény volt. Nem baj, hogy jó pontszámok a bajnokságban. Végül ő jött ki győztesen, de nagyon örültünk ennek ellenére is, mert egy többszörös világbajnokot szorongattam meg, és helyeztem nagy nyomás alá. Beszélgettünk a verseny után is, meg a felvonuláson is amúgy, hogy ő is izgul, meg kíváncsi lesz, hogy mi fog ebből kisülni. Végül ő nyerte meg az egész versenyt, de mi a csapattal egy nagyon pozitív hétvégét éltünk meg, mert az időjárásváltozás miatt, a pálya körülményei miatt nagyon-nagyon kihívásteli hétvégénk volt, és mégis meg tudtunk mindent oldani. Jól be lett állítva az autó, jó csatákat vívtunk, az edzésen is tök jól ment az autó, úgyhogy nagyon elégedettek voltunk, Sanyék is, apa is, mindenki, és alig vártuk Finnországot.